A BKG DS Csongrád együttesét fogadta a Sunshine Nyíksa az NB2 második fordulójában. A vendégek új indulónak számítanak a bajnokságban, ami teljesítményükön is érezhető volt. Ennek ellenére a nyíregyháziak edzőmeccsként felfogva teljes erőbedobással játszották végig a mérkőzést, amit könnyedén húztak be 124-18-ra. A Nyíksa együttesében elsősorban a fiatalok kaptak most lehetőséget, így például Nádasi Norman és Vizi Roland, akik nincsenek még 18 évesek. A mezőny legjobb teljesítményét a 18 éves Balogh Bendegúz nyújtotta, aki maga is 14 ponttal járult hozzá csapata sikeréhez. Nem ismertük őket alapvetően, a mi hozzáállásunk az maximális volt, és ahogy megláttuk őket melegíteni, mert azért olyankor sok minden kiderül, maximális hozzáállást kértünk a fiúktól, hogy egyrészt tiszteljük meg az ellenfelet azzal, hogy mi mindent megteszünk azért, ami tőlünk telik, és az, amire elég, azt a mérkőzésen próbáljuk bebizonyítani. Tisztelet az ellenfélnek, hogy itt kezdésként ilyen még aránylag gyengébb játékerővel is elindultak a bajnokságban. A kérdésre visszatérve, próbáltuk komolyan venni azokat az elepelemeket, amiket gyakoroltunk, azt mérkőzés szituációban próbáltuk hasznosítani, és elsősorban a fiatalok kaptak most játék lehetőséget. A Nyíksének jól jött az edzőmeccsel felérő mérkőzés, hiszen a következő héten a több légióssal megerősített Mezőköves lesz a vendége, a HEP kupában pedig az NB1B és Eger ellen kell bizonyítaniuk a nyíregyházi kosarasoknak.